nimerit-o? MTJ, uită-mă, mă încurc! Nu-l urc! Cam așa. Vino-mă cu asta, Begher. Vă prezint un mare nume, un mare prezentator, o voce de aur. Horia Moculescu! Să moară familia mea, dar dacă am venit să cumpăr bani, dar n-am venit să cumpăr de plăcere. Iertați-l pe bani, da? N-am mâncat nimic. Din cauza asta a greșit numărul MTJ-ul. Nu mai a fost nici. Dacă n-au mai fost, n-au mai fost. Aia a fost. Hai că mă duc mai încoace. De cine vrei să vorbim? De Bobby Bo? Cu Facebook-ul, cu Instagram-ul, cu... MTJ-ul e unica legendă. Și cu Bogdan Tăreceu, care are un 98. Mai e TGH-ul, dar TGH-ul nu mai ține sunt. Păi să dați noi mai e banii la doamna place de se dea să
Jó. Jó. Isten. Hát igen. De így, hogy megcsinálni így, hogy még ilyen kirívó olyan, mint az MS lenne. Megint túloszta, meg. Ez még... De jó helyen vagy. Itt jó helyen vagy. Itt rögtön nem lehet. A BMW van, aki ők.
Van egy eladós át, csak felviszem. Simán kegyek tovább. Mi? Simán kegyek, 5 percre padlunk meg. Igen. 5-6 percre padló nyomja a bolgár. Hát lehet, hogy itt ki a cserélni, mit tudom, 3000-es benzines évű, vagy 2-ös évű. 2-ös évű? Nem, a 2-ös alapból. Hai că poate ne dești. Motora două, trei. Leszom. 1000 eurós. Szemben 2. Vagy azt tudja, hogy csak Viktor. Lábrokom, Csódolgatják az ismerősöket. Akkor már vettél újat, vagy fogsz akkor. Ilyenkor véget is jobban, hogy ugye nem hajtott kereget. Előfék jobban fog, 70%-ot fog. Ja, de ezért egy első kerekesre erre van csinálva. Még ső is van benne. Még máshogy aztán pályversenyen valahogy itt az ügyfélség. Ráadásul nem ügyfélség, illetve akkor széles. Beütetett öccse, hogy házat. Igen. Hát akkor jobb a tapadás. Nincs ülés azért, nincs rendes ülés. Neki van készítve a versenyre. Tandemben nyomják? Lehet. Ilyen könnyen átadom, ilyen már. Engem akkor végül a kőjét.
Igen. De igen, úgy fordul. Igen, ugye igen. Ezt mondom velem. Ezek elkezdeni a futókörbe. A rosnak ilyen tudás erre. Igen. Hoppá, jött még egy. Ez a piros. Most már egítik a piros. Ez a fasz, aki ilyen nagyobb éberzik. A V8 a legkavicsosabb. Elnézem, elhozott egy ilyen... Az lesz kemény. Hoppá, egyre többen van. Abban 4 benzin van abban. 4-8. Az. Hallod a hangján is. Igen. Olyan, mint semmi jött volna meg. Nem érzik, hogy én milyen erő vagyok éve. Meg tettem már. Jobb, mint az az. Jövőben szóljak-e? Igen. Én megkérem kezét. Így. Ez a lényeg. Nem tudok ficsélni, bassza meg. Ezek a bicsok is szólnak. Ez tudatlan valami. Köszönöm ennek. Rálátok a kurvára, jaj, hadd menjen. Ez az életvágot a elveszni sorra kiramban. Mi egy-két civitás belépés. Ezek a flathelyek. De még ilyet nem lát. Nem ilyen pillogó. Ez is jó szegyelet. Nagyobb, mint a kirjelni.
Ott vagy. Igen. A fogyasztás. Igen. Oda teszem akkor. Ez a saját zsebébe is betol.
ezerben. Hát ez a polgárnak ezt mondta, amelyik megmondta a V8-as, amelyik a V8-as a feketésze. De ez a polgárnak találta, ugye nekik több is van. Nagyon szép ez is, a hangja. Beszélt. Ce faceți copii? Jó. Ce ai Raluca? Raluca pare bine, Raluca pare bine. Nu cred, tot ceva de aia. Țel. Nu, dar nu da ce. Să luați vă urmez cu mine, că vreau să mă fric. Jó, rendszám van szadár. Utol élet hiába. Szadár hiába. Hiába. Jó, ez a gyerek is. Mégis meg tudtam, hogy még első kerekesen. A kopisotót. A marsat. Megvárja, még elszáll a püspöt, vagy úgy kell a motorot is. Azt mondom, amikor nem látszott, hogy mit csinál. Intézem ezt a hangot, nem van mindig a jól. Tudod mi a komoly? Akár az őt akár a motorhang ugyanaz. Nem úgy van, hogy a dobhangot hallott mindegyik. Minden ugyanaz. A dobbig esetleg rácsek mindegyik. Jön az orkira is. Jól finom. Azt se sajnálják. Amikor megint a motorról az erő a BMW-be keresztbe megy, akkor már vezetőre. Hogy megint egy
Nem sokan lőttük. Kéne legyen. Ott is van, ott van. Édes ez kinyújta az evét. Gyűjti a gumikat, mint a formányban. Mi az te? Az a piros. Piros? Hát minden gerít oda. Veri a pótomat csinálni. Hát mehetes a bóra. Igen. Azért szereti. Olyan szép van. Itt előlánkolt, itt lánkolt elő. Azt ő rámra látom. Legyen kújkodnak, mindenki vagy utána, olyan hangja van. Jön, lejött már, hogy több mint csak itt pályán. Nem még a kezit szakulni a lábú szerű. Egy bőforik, nem bizét talicska kocsi ez. Ez az út, ez az út. Ide mutasson segítnek.
Ha tegerrel. Igazából, de ugye. Hey! Hello! Deboska! Levam moto i kurwa ją widzę. A zjadłem parę. Megvan a van, tudjuk a kerekelje, hogy non fogja addig nyomni, míg kinyomja a zenét. Някой юниш бага пулаш на филите, не там. Яка? Аз се изпопси.